Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez pedig itt a Samsung Galaxy S24 FE. FE, mint Fan Edition, Samsungnál ez azt jelenti, hogy zászlóshajó funkciók egy elérhetőbb áron. Vagyis legalábbis ezt jelentené, de elég fura az árazás. 300 000 forinton nyitott a készülék, és ennyiért ma gyakorlatilag S24-et is lehet venni, ami elvileg ennél egy polccal feljebb van. No mindegy, a lényeg, hogy az előtthöz az S23 FE-hez képest fejlődött, ebben a videóban pedig elmondom, hogy milyen is pontosan. Kezdjünk! A kicsomagolás pofon egyszerű, egy újrahasznosított papírdobozban van a telefon, az fogad legfelül, hozzám ebben a menta színben érkezett, egy kisebb dobozban pedig az útmutatót, a SIM-kiszedőt és a töltőkábelt találjuk, és készen is vagyunk. Nézzük meg a telefont közelebbről. A menta színen kívül egyébként van még világoskék, sárga, fekete és fehér is. A dizájn szinte pontosan az, mint az S24 esetében, hát nehéz őket megkülönböztetni, hogyha csak simán rápillantunk, max a méret a leginkább szembetűnő különbség. Anyaghasználat terén FE változathoz képest ez elég jó, gyakorlatilag csúcskategóriás. Emlékszem, hogy 2 generációval ezelőtt még műanyag hátlap volt, most pedig már elől-hátul Gorilla Glass Victus Plus, a keret pedig matt alumínium, nagyon egyben van. A tapintás jó, kézben fogni remek, minőségi készüléknek érződik. A gombok azok mind a jobb oldalán vannak, az ergonómia az teljesen jó, tényleg nagyon jó kézben fogni. IP68 vízállósága is van, azaz a minőség a strapabíróság szempontjából is adott. Nézzük meg szemből. Ami egyből feltűnik, az a káva. Tavaly elég masszív kijelző káva volt, idén faragtak rajta az oldalakon, de még így is nagyon vastag a konkurensekhez képest, főleg felül és alul. Ez elég kár ezen az árszinten. Maga a kijelző viszont nőtt méretben, 6,7 hüvelykes a képátlója most, felbontásban Full HD+, képfrissítésben pedig 120 Hz. HDR10+ szabványa is van, és 1900 nites a maximális csúcsfénysűrűség. A megjelenítő nagyon szép képet ad, gyönyörűek a színek, jó a kép élessége, jó a HDR megjelenítés, nincsen rá panaszom, és a felhasználók sem fognak rá panaszkodni, az tuti. Van Always On Display funkciója is, de azt azért megjegyezném, hogy ezen az árszinten kínálnak a konkurensek 1,5K-s felbontású paneleket is szép számmal, vagy mondjuk olyat, ami fényesebb, és ahol van Dolby Vision is, na meg sokkal kisebb káva. Szóval nagyon szép a képe, de a konkurensekhez képest csak átlagos. A kijelző alatt van az optikai udanyomat olvasó is, ami gyorsan, pontosan felold, jól működik. A hangzás minősége remek, van basszus is, és az énekhangok is tisztán szólnak, és elég hangos is, és van Dolby Atmos támogatás is. Teljes hangerőn sem torzul a minőség. Hardware terén általában egy korábbi zászlóshajó csipet kapnak az FE modellek, most pedig fogták az S24 chipsetét, egy picit letekerték az órajeleket, és így az Exynos 2400-ból Exynos 2400E lett, ez került a telefonba. A RAM 8 GB, a tárhely pedig 128 vagy 256-os változatban érhető el, de ezek csak UFS 3.1-es tárolók. A telefon használata ezzel a hardware-rel nagyon sima és gördülékeny, nagyon erős, kvázi felső kategóriás szint a benchmarkok alapján. Tényleg minden instant történik, mindössze 5-10%-kal van lemaradva az S24 számaitól, a legtöbb konkurensnél erősebb, így ez eléggé időt álló lesz. A stressztesten viszont nem brillírozik, ugyanúgy, mint az Exynos 2400, nagyjából a fele teljesítményét elveszíti ilyenkor, és jól fel is forrósodik eközben. A játékokat viszont remekül futtatja, Asphalt 9 Legends nem okoz neki problémát, és nem is melegszik közben számottevően. Hardveres erőben tényleg nagyon jó, de a 128 GB-os kezdő tárhely a konkurensekhez képest kevesebb. Adatkommunikáció szempontjából rendben van a készülék, 2 nano SIM mehet bele, van eSIM támogatás is, van NFC, Bluetooth 5.3 és Wi-Fi-ből pedig a 6E szabvány. A GPS pontos, a térerővel és a hívásokkal minden rendben volt, de virtuális közelségérzékelő van benne, ez egyeseket zavarni szokott.
Szoftverből Android 14 alapon a legújabb One UI 6.1-et kapjuk, és minden funkció benne van, ami az S24 szériában, például a DeX asztali mód is, vagy a Knox védelem. A felület a szokásos, rengeteg személyre szabási és okos lehetőséggel, multitasking opciókkal, mint például osztott kép vagy lebegő ablakok. A rendszer nagyon gyors, fluid, remek használni. AI funkciókkal is dugig van tömve, Circle to Search, live fordító, képszerkesztő vagy akár a billentyűzet, ami gépelés közben szöveget tud generálni a mesterséges intelligencia segítségével. A fordítási funkciók mindazonáltal magyarul nem érhetők el, egyelőre legalábbis. Rendkívül jó ez a rendszer, és mindent megkapunk, mint amit a zászlóshajó szériánál. Előre telepített appok a Samsung, a Google és a Microsoft minőségi alkalmazásain túl csak a Netflix, a Facebook és a Spotify van, szóval előre telepített szemét nincsen. Ami pedig további előnye, az a frissítés hossza. 7 év rendszer és 7 év biztonsági frissítés az ígéret, ami kiemelkedő. A One UI-ról már készítettem egy részletesebb videót is, aki mélyebben beleásná magát, ide fentre klikkelve megteheti. Az aksi 4700 mAh-ra hízott, de az Exynos csipek nem szoktak annyira energiatakarékosak lenni. Most viszont jobb, egy ilyen 1-1,5 napos üzemidőre lehet számítani. A PC Mac szabványos üzemidő teszten elért 14 óra 10 perces eredményével nagyjából a középmezőnybe érkezett meg, az üzemideje viszont sokat javult az előtthöz képest. A töltés az nem változott, továbbra is van vezeték nélküli töltés 15 watttal, valamint 25 wattos vezetékes töltés. A teljes töltési idő 1 óra 17 perc, ami azért lassúcska a konkurensekhez viszonyítva. Kamerák terén gyakorlatilag ugyanazokat a kamera hardvereket kapjuk, mint tavaly, egy 50 megapixeles főegységet, egy 12 megapixeles ultraszélest és egy 8 megapixeles 3-szoros optikai nagyításra képes telefotót. Itt viszont megkapták az S24 szériából a ProVisual motort, ami az AI segítségével javít a képeken, szóval szoftveresen, illetve képfeldolgozás szempontjából ügyesebbnek ígérik, mint az elődöt. A selfie kamera az pedig ugyanaz a 10 megapixeles darab, mint eddig, még annó az S22-ben mutatták be. A nappali fotók a fő egységnél kiváló minőségűek. Nagyon szépek a színek, a képek élessége remek, sok a részlet, jó a dinamika, nincs zaj, kiemelkedő a fotók ezek, a csúcs kategóriához vannak közelebb, mint sem a közép kategóriához. Az ultraszéles is nagyon jó, és nagy a látószöge is. Jó a dinamika, jók a színek, éles a kép, nyilván kevesebb a részlet, mint az elsődlegesnél, de nagyon erős, kiváló fotók ezek. A telefotó 8 megapixeles, de 12 megapixeles fotókat csinál, szóval felskálázza digitálisan. A végeredmény így is teljesen jó, jók a színek, jó a dinamika és jó a részletessége is, remek képek készíthetők ezzel is. Dedikált makro mód nincs, de a telefotó autofókuszos, körülbelül 10 cm távolságból lehet vele közeli képeket készíteni. Portrézni 3 nagyításban is lehet, 1, 2 és 3-szoros opció is van. A háttér elválasztás általában jól működik, nekem nagyon tetszenek a vele készült fotók. A selfie kameráról is csak jókat tudok mondani, a színek jók, a dinamika jó, a részletesség is kiváló. Nézzük az éjjeli képeket, ilyenkor az elsődleges nagyon jól dolgozik, és nagyon gyorsan készülnek a fotók az automatikus éjjeli móddal. Jók a részletek, a fehér egyensúly és a dinamika is, enyhe zajosodás figyelhető csak meg. Az ultraszéles kategóriájában kifejezetten jó, ahhoz képest, hogy ez egy ultraszéles, nagyon szép képeket készít, és a részlet is egészen sok, persze alapvetően lágyabbak, mint az elsődleges, de tényleg ez remek. A telefotó a leggyengébb éjjel, ugye elég pici a szenzor. Hogyha nincs elég fény, a fókusz nem találja és elmosodottak a fotók, ha van fény, akkor egészen jól használhatók. Videózni 8K 30 képkockával lehet az elsődlegesen maximum, 4K 60-nal a selfie kameránál, a többinél pedig 4K 30 képkocka érhető el. Mindhárom hátlapi kamera stabilizált. Az elsődlegessel kiváló felvételek készíthetők, jó részletességgel és színekkel dolgozik, de némi zajosodás megfigyelhető. A stabilizálás is kiváló, séta közben is stabil a videó. Az ultraszéles ugyanúgy nagyon tetszetős, remek videók készíthetők vele. A telefotóról is csak ugyanezt tudom elmondani, és kiemelkedően jól stabilizál, gyorsan mozgó tárgyat is nagyon könnyű vele lekövetni. Éjjeli videók terén tipikus Samsung, képzaj az van rendesen, ennek ellenére az elsődleges jó felvételt készít, minden jól látható. Az ultraszéles gyenge, elmosodott, zajos felvételt kapunk vele, ezt kár használni, ahogy a telefotó is nagyon zajos eredményt hoz,
Éjjel érdemes az elsődlegesre támaszkodni, ami viszont tényleg jó ezen a szinten. A kamerák terén elég jó a telefon, nappal és éjjel is remek fotók készíthetők az összes kamerájával, és videózni is nagyon jól lehet vele nappal, bármelyik kameráról is van szó. Közel van az igazi csúcstelefonokhoz a képalkotó képességek terén. Nézzük az összegzést. Igazából egy teljesen jó telefon az S24 FE. Jó az anyaghasználat, a kijelző és a hangzás is teljesen jó, a hardware erős, zászlóshajó szintűnek is elmenne, fotók és videók terén is inkább a csúcstelefonokhoz van közelebb, mint a középkategóriához. A szoftvere az pedig gyakorlatilag csúcs szint, ugyanezek a funkciók futnak a Samsung csúcstelefonjain is, illetve tényleg nagyon sokáig fogják támogatni is. Az üzemidő átlagos, a töltési sebesség pedig átlag alatti, és kijelzőből is vannak ennyiért komolyabbak, no meg ugye nem szép ez a vastag kijelzőkáva. És az ár, na az meg átlag feletti listáron 300 000 a 128-es és 330 000 forint a 256-os. Csak hogy a legfrissebb példával jöjjek, itt ez a Xiaomi 14T, jobb kijelzőben és töltésben is 4-szer akkora tárhelye van, árban viszont 40 000 forinttal olcsóbb, na meg ehhez hozzádobnak még egy tévét is az induláskor. De házon belül is mehetünk tovább, a kifutó S24-et adják ennyiért, ami meg azért ennél minden téren jobb telefon, szóval az árazás az, ami itt bonyolítja a dolgokat, hiába jó telefon, hogyha olcsóbban is van ugyanilyen jó. 2025-ben már nyilván jobb vétel lesz, vagy hogyha előfizetéses konstrukcióban a szolgáltatók jó áron fogják adni. Én mindenképpen tudom ezt a telefont ajánlani, de 300 000-es listáron nem igazán látom értelmét megvenni, maximum akkor, hogyha mindenképpen Samsungot vennél, és ekkora méretet és ennyi a kereted rá. Ja, és megjelenéskor itt is adnak mellé azért ajándékot, itt egy 70 000 forint értékű prémium Dr. 24 szűrés csomagot. Hát érdekes az árukapcsolás, de legalább hasznos, mert ugye az egészség az első. Na, de ti mit gondoltok róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. A figyelmeteket köszönöm szépen, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Legyen szép a napotok, köszönöm még egyszer a megtekintést, sziasztok!